Miért kezdted el ezeket a missziókat támogatni a jelenléteddel? Hogy kerültél be az első misszióba, a bangladesi misszióba? 1993 óta vagyok orvos, közel 30 éve, azóta sebészként dolgozom, és azt vettem észre, hogy a napról napra végzett munka, amit csinálunk, a sok beteg, aki megfordul nálunk, egy picit eltávolít attól az ideától, amivel efelé a hivatás felé fordultunk valamikor. Ezek a missziók, amikben részt veszünk, ezek lehetővé teszik azt, hogy ténylegesen segítsünk azokon a betegeken, akik igazán rászorulnak, akiket ott találunk ebben a távoli országban. A Cselekvés Alapítvány vezetőjével, Pataki Gergő barátommal és kollégámmal voltam kint 4 alkalommal már Bangladesben, és számtalan műtétet, körülbelül, hogyha számszerűsíteni kellene, akkor alkalmanként 60-70 és 100 közötti műtétet csináltunk. Ugye Gergő már akkor 6 alkalommal volt, tehát ő már 6-szor volt kint, tehát én a 3. misszióhoz csatlakoztam, és azóta a nagyobb missziókban mindig részt vettem. Ugye itt a kintléteink során plastikai sebészeti tevékenységet végzünk, annak is a helyreállító részét, zömében égett, illetve fejlődési rendellenességben szenvedő pácienseket kezelünk, akik számára ez a fajta ellátás anyagi és technikai okokból gyakorlatilag elérhetetlen lenne, hogyha ezeket nem vinnénk oda, ezeket a beavatkozásokat. Az összes misszióra nagyon jó szívvel emlékszem vissza, elképesztően kedves emberek, tényleg rászoruló emberek, és valóban látni a szemükben azt az őszinte hálát, amivel felénk fordulnak egy-egy sikeresen elvégzett beavatkozást követően, az tényleg egy nagyon lélekemelő dolog. Tehát azt gondolom, hogy ez esetek, amiket ki tudnék emelni, hogyha mondjuk nyilván a plastikai sebészeti pályám legnagyobb fénypontja, hogy részt vehettem a sziámi-ikreknek a szétválasztásában. Ez azt gondolom, hogy ez egy több szempontból is különleges beavatkozás volt. Elsősorban azért, mert megszámlálható azoknak az orvosoknak a száma a világon, akik ilyen műtétben részt vettek. Tehát megtiszteltetés egy ilyen csapat részének lenni, és ugyan ennek a gépezetnek egy elképesztően apró kis fogaskereke voltam, de azt gondolom, hogy egy ilyen gépezet akkor működik, hogyha minden fogaskerék a helyén van. A plastikai sebészeti csapatban vettem részt, az agyszövet szétválasztását követően a koponyát készítettük elő a záráshoz, hogy teljes fedés létrejöhessen. Önmagában a szövettágítás az egy gyakran alkalmazott és bevett plastikai sebészeti módszer, amit számtalanszor alkalmazunk, amikor olyan szövetre van szükségünk, hogy valamilyen lágyrész-defektust pótoljunk. De a koponyacsonton ilyen kritikus körülmények között végzett ilyen jellegű beavatkozás azt gondolom, hogy extrém ritka. Tehát azért ez egy viszonylag ritka beavatkozás. Nyilván a technikai alapjai adottak, de ahhoz, hogy mondjuk egy ilyen műtét összeálljon, ahhoz kell egyfajta kreativitás, kell egyfajta olyan szakmai újító szellem, aminek meg kell lenni ahhoz, hogy egyáltalán az ember belemerjen vágni egy ilyen beavatkozásba. Számomra a legnagyobb értéke ennek a beavatkozásnak, hogy részt vehettem ebben a beavatkozásban, az, hogy láthattam és részese lehettem bármilyen kis mértékben is annak, hogy áll össze egy ilyen műtét. Szabni-varni viszonylag gyorsan megtanul az ember sebészként, de azt gondolom, hogy az igazi minőségbeli ugrás az ember sebészi karrierjében akkor van, amikor egy ilyen komplex, összetett beavatkozást le tud menedzselni. Mert ez nem pusztán arról szól, hogy tudok-e egyenesen vágni, vagy tudok-e szép varratot készíteni, hanem ez arról szól, hogy egy komplex problémát
meg tudok-e úgy oldani, hogy minden apró részletre a lehető legjobban figyeljek. És ez azért is volt különleges, mivel ez a fajta beavatkozás annyira ritka a világon, hogy egy tucatnál kevesebb ilyen történt valaha, ezért nagyon nehéz felkészülni egy ilyenre, mivel igazából számtalan váratlan dolog történhet, mint ahogy történt is nyilván számtalan váratlan dolog. Természetesen minden lépést végigkövettem, akkor közvetlen kapcsolatom viszonylag kevés volt a gyerekekkel, de mivel ezek a műtétek a Semmelweis Egyetemnek a műtőcentrumában történtek, ahol én mint plastikai sebész konzulens az ortopéd klinikán is dolgoztam, így nyilván láttam és ott voltam és követtem, hogy mi történik, illetve ugye a csapat összeállításakor részt vettem összes találkozón, ahol ezek a referálások, hogy éppen hol tart a műtéti sorozat, ebbe részt vettem. Ez a műtét azért lehetett sikeres, mert ez az együttműködés ez jó volt. Nyilván ilyen számú embert tökéletesen összehangolni, ez egy nehéz vagy szinte lehetetlen feladat. A műtét egyes lépései között nem tennék különbséget, nyilván vannak olyan szakaszai a műtétnek, amihez nem értek, tehát az idegsebészeti részt azt műtéttechnikailag értékelni igazán relevánsan nem tudom. Azt tudom mondani, hogy 17 év baleseti sebészeti pályafutás után ilyen nehéz műtétet én még soha életemben nem láttam. Mikor mi előző este elmentünk aludni, akkor az altatóorvosok, aneszteziológusok elmentek a kórházba, és akkor elkezdték a gyermekeknek az előkészítését ehhez a hosszú műtéthez, mert erre számítottunk. Igyekeztünk minden lépést készségszinten begyakorolni, tehát előtte napokon keresztül súlykoltuk a mozdulatokat, kipróbáltunk minden pozíciót, hogy a legideálisabb fektetni őket, és igyekeztünk minden egyes lépést, minden egyes szakaszát a műtétnek kontroll alá vonni. Ebből az interdisziplináris együttműködésből számomra egyértelműen az aneszteziológus és intenzív terápiás kollégáknak a munkája volt az, ami elképesztően kimagasló volt, mert egy olyan fajta szakmai tudást igényelt, ami nem egy mindennapokban használható tudás, nem egy olyan tudás, amit nap mint nap használunk, mert ez egy annyira különleges szituáció volt, hogy ehhez tényleg egy olyan kreativitás kellett, egy olyan szakmában, mint az intenzív aneszteziológia, ahol elképesztően napra késznek kell lenni, pontosan minden terápiás és orvosi lépéssel napra készen tökéletesen tisztába kell lenni. Mindenki azt a pillanatot várta, amikor ugye megtörtént a betegek fektetése, megtörtént az elaltatásuk, és akkor az előzetes tervnek megfelelően, ugye a plastikai sebészet alapelve az, hogy a tervezés az a műtétnek a jelentős részét teszi ki, és utána annak a tervnek megfelelően végezzük a műtétet. Tehát ott nagyon improvizálásnak helye alapvetően nincs. Vannak olyan pillanatok a műtét során, amikor szükség van arra, hogy improvizáljunk, nyilván adott szituációt kell megoldani. Tervezést követően az első rész, amitől nem szoktunk eltérni, az a bemetszés. Én emlékszem, amikor abban az első csapatban nem voltam benne, akik a bemetszést végezték, de emlékszem, hogy ott ültem a előkészítőbe, és tévén láttam, amikor megtörtént ez a bemetszés, és akkor az volt a gondolatom, hogy na hát számomra a világ egy kicsit megváltozik ettől a pillanattól, mert elindult valami olyan dolog, ami előtte még nem volt. A koponyacsontot előkészítettük, utána a kemény agyhártyát kellett bezárni, azt egy speciális idegsebészeti plastikával, egy úgynevezett duraplastikával zárták be. Nekünk a csontot kellett olyanná tennünk, ami megfelelő volt. Na most itt egy egész bonyolult háromdimenziós struktúráról van szó, és a leggondosabb tervezéssel sem lehet pontosan megjósolni azt, hogy ez a struktúra hogy fog felépülni.
Tehát itt azért kellett az, hogy kreatívan álljunk hozzá ehhez az egész kérdéskörhez. Olyan nagy tudású kollégák vettek részt ebben a műtétben, akiknek megvan a kellő tapasztalata, kellő műtéti szakmai múltja ahhoz, hogy ilyen döntéseket meg tudjanak hozni. Nyilván ilyen esetben mindig az a döntés, akinek a kezében van a szike. Ugye ez várható volt, hogy ennyire hosszú műtét után agyduzzadás fog előfordulni, hogy legyen helye itt annak, hogyha bármilyen agyduzzadás föllép, akkor az ne okozzon olyan keringészavart az agyban, ami fatális következményekkel járna. Tehát ezeket a problémákat a gyakorlatban próbáltuk megoldani. A műtétet követően azért egy regenerációs fázisra mindenkinek szüksége volt, fizikailag is, lelkileg is. Sokan szokták szídni a magyar egészségügyet, hogy így elmaradottabb a világ többi részénél, úgy elmaradottabb a világ többi részénél. Én azt gondolom, hogy csomó olyan szituáció van, amivel sebészként találkozunk, amit lehet, hogy a világ másik felén, ahol mondjuk anyagilag jobb körülmények között élnek, az egészségügy gazdagabb, ott mondjuk speciális célszerszámokkal könnyedén meg lehet oldani, de egy magyar számára nincs beragadt csavar, nincs elvégezhetetlen feladat, mert addig fogjuk csinálni, és ha nem megy jobbról, csináljuk balról, ha nem megy balról, csináljuk felülről, ha nem megy felülről, csináljuk alulról, és egyetlen egyszer sincs az, hogy na jó, feladom, mert ezt innen nem tudom folytatni. Ugye az előző missziónál, ahol a missziós tevékenységünk végén, amikor azért már elég sok műtétet, azt hiszem abban a misszióban pont éppen körülbelül 100 műtétet végeztünk el abban a kórházban. De emlékszem, akkor voltunk először abban a kórházban, a Fazilo Tunessa kórházban együtt a Gergővel, és akkor Csókai doktor is ott volt velünk, és emlékszem, hogy ugye amikor a betegeket, a pácienseket kiválasztjuk ezekre a műtétekre, van egyfajta szelekció, akkor bemutatják ezeket a problémákat, és akkor mi elmondjuk a véleményünket, és kiválasztjuk azokat a betegeket, akiken tudunk segíteni műtétileg. És akkor hozták először nem is az ikreket hozták, hanem egy komputertomográfos felvételt hoztak, és elmondták szóban a kinti kollégák az esetet, hogy itt egy fejüknél összenőtt gyermekikerpárról van szó. Hát tankönyvön kívül soha életemben még ilyen esetet nem láttam, tehát pusztán az, hogy ott a CT felvételt láttam, és azt ott voltam, amikor először ugye András és Csókai doktor, meg Pataki doktor, meg én is együtt megnéztük ezeket a felvételeket, akkor őszinte leszek, az én első reakcióm az volt, hogy ez abszolút lehetetlen. Tehát ez az a szint, ami technikailag már megoldhatatlan, mert csak az első gondolatnál már ugye ezek az összeolvadt agyterületek, tehát hogy olyan számtalan probléma merül föl az első gondolatra az emberben, ami már rögtön attól távolítja el, hogy egyáltalán tovább gondolja azt, hogy ez technikailag megoldható-e vagy nem. Látszott az, hogy egy nagy közös véna van a gyermekek koponyájában, ami hát ugye ott nem csak a befolyó vérmennyiséget kell biztosítani, hanem biztosítani kell annak, hogy az elfolyása is teljesen zavartalan legyen. Nagyon nagy élmény volt először találkozni a gyerekekkel, amikor ugye én kint Bangladesben találkoztam velük, akkor már ott a kórházban éltek a szüleikkel, és ott ugye várták ezt a beavatkozásként. Nagyon szívszorító volt apaként, nekem is van 2 gyermekem, apaként látni azt, hogy mennyire nehéz lehet egy ilyen döntést meghozni, hogy egy ilyen kockázatos műtétnek kiteszem a gyermekeimet. Egyértelmű vált, hogy ők is szeretnék ezt a műtétet, tehát ők is megélték akkor már azt, hogy ez milyen handicapet jelent a számukra az életminőségben, hogy a fejüknél összenőve kell élniük. És ugye a szülők ezt már nyilván sokkal jobban átlátták, de nem volt várható, hogy teljes egészében az egész problémát átlássák, mert azt gondolom, hogy még orvosként, még szakemberként sem lehetett pontosan megmondani, hogy milyen kimenetele lesz ennek a műtétnek. Hogy sikeresnek érzem a műtétet, én egyértelműen sikeresnek érzem a műtétet. Én azt gondolom, hogy azt a tervet, amit
kitűztünk magunk elé, azt maradéktalanul meg tudtuk valósítani. A gyermekek életben vannak. Nyilván egy jelentős életminőségjavulás lépett fel náluk. Egyértelműen sikeresnek érzem azt, hogy túlélték ezt a műtétet, sikeresnek érzem azt, hogy egyikőjük, ugye Rabelja, ő hála jó Istennek nagyon jó állapotban van, egy kitűnő szellemi fejlődés észlelhető nála, mozgása kifogástalan. De amit szerettünk volna, amit vállaltunk, azt maradéktalanul megtettük, mind technikailag, mind lelkileg, minden tekintetben. Ugye a missziók során láttuk, hogy plastikai sebészeti tevékenység azelőtt, hogy mi oda mentünk volna Bangladesbe, gyakorlatilag elhanyagolható mennyiségben volt, és a missziók során pontosan láttuk a kollégáknak a fejlődését, és láttuk azt, hogy az elhintett mag az lassacskán szárba szökkent, tehát ott a kollégák elképesztően nagy fejlődésen mentek keresztül. Nyilván a infrastrukturális körülményekben olyan óriási javulás ilyen rövid idő alatt nem mehetett végbe egy közel 200 milliós országban, ami mondjuk nem a világ gazdagabbik felén helyezkedik el. Tehát meglehetősen limitáltak az anyagi lehetőségeik. De a kollégák hozzáállása, az ő szakmai tudásuk az exponenciálisan növekedett. És az látható volt, hogy ebbe a sikerbe nem csak mi voltunk benne, ebben a sikerben 100%-ig benne voltak ők is. Tehát ami forrás mozdítható volt ebben az ügyben, azt ők megmozgatták. Ami tudás és akarat kellett hozzá, azt ők beletették, hiánytalanul. Egyetlen egy embert se találtam ott, aki fél gőzzel, vagy akár csak 3/4 gőzzel, vagy csak 90%-kal dolgozott volna. Ott mindenki a képességének a legjavát adta, vagy a legjava fölött teljesített. Legyen bármilyen kérdésről, bármilyen szakaszról szó. Számukra abban a pillanatban nem létezett lehetetlen. Ha a világot nem is tudjuk megmenteni, de egy ember életét jobbá tudjuk tenni, akkor már a feladatunkat teljesítettük ebbe a világba.